Sziasztok! Ez itt a gumikarkötők titkai, meg a figuráké, ahogy ma is meg fogunk ismerkedni a csokolával. A gumiból kígyót fogok készíteni. És úgy kell, hogy 2 villát megfogsz, és összeragasztod. Itt is, meg a végét is. Mondjuk itt egy pirosat, meg egy fekete, meg fehéret. Használtunk fel a feje az piros, a nyelve pedig piros-fehér. És mi máma kék és fekete kígyót fogunk csinálni. Kék és fekete. És vannak. Egy kéket megfogunk. És úgy rakjuk rá, hogy megcsavarjuk. Egy 8-as formában rárakjuk. Így, hogy ráraktuk. Úgy. És utána úgy csináljuk, hogy a közepére megint csavarva rakjuk. Ja. És egyet. Úgy. Kell még egy kék. Azt is csavarva rakjuk. Igen. És így. Most ugyanígy csináljuk, csak nem csavarjuk meg. Ugyanígy, csak nem csavartuk meg. És feketével. Igen. Mia? Úgy. Most jön egy kék. És mindig így fogod folytatni, hogy... És mindig így fogod. És mindenhová 3-at raksz. Igen, és csak az utolsókat. Mi folytatjuk csak tovább. Az elsőket kell. Mi folytatjuk tovább ugyanígy, és majd a végén megállunk, hogy megmutassuk. Meg persze kell hozzá egy ilyen. Igen, és hogyha 4-et raktál rá, akkor... Most nekem ez nem kell. Akkor az alsókat Aztán az alsót így átrakod ide. Látjátok, átraktam én is. Mindegy, meg. Most éppen a segédünk kapcsol be nekünk zenét. Kicsit leestem. Megint fogunk egy kéket, úgy szintén is rárakjuk.